Véget ért az első hazai bajnoki mérkőzés. Hát a szünetbeli eredményhez képest azt tudjuk mondani, hogy kiszenvedtük a végén. Hogy érzed? Én is így érzem, abszolút helyén valamit mondasz. Az első fél időben jól futballoztunk, én úgy gondolom. Ott jobbak voltunk, mint az ellenfelünk, és érthetetlen módon a második játékrészben nem mertünk 2-3-at passzolni egymásnak. Nagyon sokan betliztek, én úgy gondolom, olyan játékosok, akikre ez nem volt jellemző, és ez bizonytalanította el az egész csapatunkat. Létszámerőnyben sokkal jobban szoktunk ennél futballozni, sokkal bátrabban, mert úgy gondolom, hogy azt is hozzá kell tenni, hogy egy igen jó Kozár Michelin sikerült legyőzni. Ennek mindenféleképpen örülök, hiszen ez a csapat nem véletlenül végzett tavaly ilyen előkelő helyen, még akkor is, ha sok játékos elment tőlük, én úgy gondolom, hogy meghatározó tagja lesz a vegycsoportos MB2-nek a mostani ellenfelünk. Ezért is különösen értékes a győzelem, még akkor is, hogyha sajnos egyet kell értenem veled, hogy kiszenvedtük ezt a mérkőzést. És akkor most egyet alszatok a győzelemre, és lehet készülni a kupa mérkőzésre. Igen, hát nyalogatjuk a sebeinket, majd gondolom egy kicsit, és utána pedig Nyíregyháza ellen készül. Így van. Aki esetleg nem volt itt, és nem hallotta a hangos beszélőben, azt is tisztázzuk le, hogy a jövő heti bajnoki... Igen, most már rájött, hogy mit akarsz mondani. A Bajka ellen itthon játszunk, ők kérték, nincs még kész a pályájuk, ők kérték, hogy cseréljük fel a pályaválasztójogot, tehát most sorozatban itthon játszunk majd a Nyíregyháza után, hiszen jön az Ajka, Dunaújváros, és még közben lesz majd a Felcsút elleni ligakupa mérkőzésünk is, úgyhogy ez a sorozat lesz most. Oké. Köszönjük!